Üdv mindenkinek! Ma a Budapest Ballistics-en 2 darab szolgálati jellegű CZ pisztolyt fogunk megnézni és összehasonlítani, és a két pisztolyhoz 2 fő indok is dukál, hogy miért érdemes végigülnöd. Az egyik az, hogyha esetleg most vagy a fegyver tartási megszerzésének folyamatában, vagy pont első fegyvervásárláson gondolkozol. Hogyha semmi között nincs a fegyverekhez, csak véletlenül ide tévedtél, akkor is nézd végig, mert illik befejezni, amit elkezdtél. Jó, most ezzel elbuktam, bevallom, hogy az egész fegyveres téma ez csak egy front, és szépen lassan szeretném átvezetni a valódi csatorna tematikáját, amiben motivációs tréner leszek, és sose fogjátok megtudni, mivel foglalkozom, miből keresem a sok pénzem, de majd megvehetitek jó drágán a kurzusomat. A másik indok, amiért érdekes lehet, hogy mind a 2 CZ pisztoly a magyarországi Kiskunfélegyházi CZ gyárban gyártott pisztolyok darabjainak egyike. Mint láthatjátok, ezeken a darabokon már nem a Made in Czech Republic, hanem a Made in Hungary felirat szerepel. A gyárral egyébként úgy kerültünk kapcsolatba, hogy kaptunk egy meghívást a gyár látogatásra, annak okából, hogy nagyobb költségvetésű produkciókban népszerűsítsük a márkát, viszont voltak olyan jó fejek, hogy biztosítsanak egy-egy darabot arra is, hogy megmutassam nektek. A gyárat egyébként nagy megtiszteltetés volt látni így élőben, annyit szerintem elárulhatok, hogy elég komoly csúcstechnológiás gépparkkal és nagy szakértelemmel dolgoznak. Nagyjából állítások szerint körülbelül egy év alatt sikerült eljutni odáig, hogy pisztoly modellek közül az előttem látható P10C Optic Ready és P09C Nocturne modellek mellett a klasszik P07 és P09 modelleket és a P10-nek a full size F modelljét is gyártják, vagy gyártani fogják. Helyben egyébként a szán és a cső gyártása és az összeszerelés zajlik, a fókusz pedig szerintem azon volt, hogy hozzák a jól megszokott cseh minőséget az itthon gyártott termékek esetében is, és hát elpróbálgatva ezt a 2 darabot, meg ezt a 2-t látva szerintem ezzel nem is nagyon lőttek mellé. Pár szóban a 2 modellről, a P10C már egyébként kb. 7-8 éve piacon van, és a legújabb vonalas előttem látható Optic Ready és portolt verziókban azért egy pár apró változást eszközöltek a legelső generációs modellhez képest. Többek között agresszívabb bemarásokat helyeztek el a szánon, amivel egy kicsit könnyebbé válik a töltés és a pressz-csekkelés. Az egyébként hideg kovácsolt vaseljárással készült csövet 10%-kal nehezebbé és vastagabbá tettek a pontosság és a megbízhatóság érdekében, illetve a szánon elől egy picikét faragtak ezen a részen, hogy könnyebb legyen ki és behelyezni, de inkább behelyezni a tokba. Illetve az előtt modellhez képest itt elhelyeztek egy töltöttségjelző indikátort, hogyha csövön van a fegyver, akkor itt egy pici piros jelzéssel ezt vizuálisan is láthatjuk. A P09 ellenben egy teljesen újnak számító modell így a CZ palettában. Az előd modellek, ugye a CZ P09 és P07 között egyértelmű megkülönböztetés volt méretben a számozás, ugyanis a 09-es ugyebár a full size teljes méret, és a P07-es volt a kompakt. Na most ez tulajdonképpen a P07-esnek az utódja, mert ugyanaz a méret, mégis P09 Nocturne C elnevezést kapott. Ennek pedig az az oka, minden esetre jól hangzik, nem? Az eredeti P07-hez képest egyébként annyi változtatás történt, hogy a markolat textúrát egy kicsit kibővítették, mert az eredeti körülbelül csak idáig tart, illetve a tok oldalán is kapott egy ugyanilyen textúrát. Emellett pedig változtattak némileg a fesztelenítőkaron és a szárnyakasztón. Tovább haladva pedig a 2 pisztolyt 4 különböző szempont szerint fogjuk kicsit összehasonlítani, és megnézzük, hogy nekem megtetszik jobban, időközben pedig eldöntitek, hogy nektek melyik a szimpatikusabb. Első szempontként egy olyan tényezőt nézzünk meg, aminek bár praktikai szempontból nyilván semmi prioritása vagy jelentősége nincsen, de nagyot hazudik az, aki azt mondja, hogy semmit sem számít, ez pedig nem más, mint a külső. Igazság szerint nyilván mind a 2-t érdemes a saját kategóriáján belül versenyeztetni vagy nézni, mert felesleges egy 20-11-essel vagy akár a CZ saját sportpisztoly palettájával összehasonlítani. Viszont ebben a kategóriában szerintem egyiknek se lehetok a panaszra, mind a 2 elég korrektül néz ki. Mikor még én voltam az első fegyvervásárlásom megszerzésének időszakában, akkor egyszer elmentem egy lőtérre, ahol kitettek elém 5 pisztolyt, hogy nézegessem meg, fogdossam meg őket, és köztük volt egyébként a P10C, már akkor nagyon tetszett, és az volt az első, ami megakadt a szemem, és kézbe vettem. Ekkor ugyan még a 09 Nocturne nem létezett, viszont sajnos a P10C kapcsán az nem mondható el, hogy különösebben egyedi vagy bármilyen megkülönböztető, kifejezetten kirívó külső ismertetőjegye lenne, eléggé hasonlít szögletes formájával a legtöbb strikeres szolgálati pisztolyra.
Ezzel szemben a Nocturne viszont szerintem egy lényegesen egyedibb, vagy felismerhetőbb külsőt kapott, és kifejezetten tetszik a kibővített markolat textúra, a markolaton és a tokon is. Jól néznek ki ezek a kicsit agresszívabb bemarások a P10C-hez képest, és nekem őszintén szóval a kakas is doboz esztétikán, tetszik, hogy visszahozták azt a double action, single action műfajt, mert mostanában ugye nem látjuk túl gyakran. Úgyhogy azt gondolom, hogy hajszál hiány ugyan, de ebben a kategóriában nálam a 09C Nocturne nyert. Ami ugyebár minden lőfegyver esetén egy kardinális kérdés, és szerettük volna összehasonlítani a két pisztolyt, az a fegyver sütése. Ennek a próbálgatásához csak, hogy ti is lássátok, egy snapcapet fogok használni, csak hogy kíméljem a strikert. A helyzet az, hogy én el vagyok kényeztetve, a PDP-mmel tudom, hogy minden videóban valamilyen formában felemlegetem, de ennek kapcsán is eszembe jutott, hogy mennyire jó dolgom volt a PDP gyári sütésével, ami objektíven a fenomenális kategória, és most szigorúan mondom, a gyári sütést nézzük, nem pedig az utángyártott sportsütéseket, de megmerném kockáztatni, hogy talán a PDP után ez a második legjobb gyári sütés, amit eddig próbáltam, főleg strikeres pisztolyon. A CZP-10 esetében ugyanazt a megoldást alkalmazták, mint a Glocknál, billentyűbiztosítós, és egy közepes utazási távolság után érjük el a nagyon határozott falat, ami elég erőteljesen szól, hogy innen tovább egy 10 mm-t sem különben durranok, és ezek után következik be egy nagyon határozott törés, és a reset. Igen. Nagyjából ugyanolyan responsív és határozott, mint maga a fal, és utána a törés. Sőt, mi több, kicsit olyan érzésem van a resetnél, mint hogy egy picikét még előre is lendíteni az ujjat, hogy onnantól már csak vissza kelljen húzni bele, és hogyha az embernek sikerül ezt begyakorolnia, meg kicsit hozzászoknia, akkor elképesztően jó érzés használni. Sajnos van az a rossz szokásom, amit igyekszem levetkőzni, hogy amint egy új fegyvert a kezembe veszek, az első gondolataim közé tartozik, hogy mi az, amit cserélnék rajta, vagy rátennék ahhoz, hogy javítsam a teljesítményt. És megmondom őszintén, a P10C esetében fel sem merült a gondolata már az első kipróbálástól kezdve sem, hogy ezt kicseréljen valami másra. Ráadásul az a helyzet, hogy sikerült eltalálniuk valami olyan tökéletes aranyközéputat, amivel szerintem a két legsűrűbb felhasználási kategória, a sport és a rendvédelmi, önvédelmi, szolgálati felhasználási szempontból is tökéletes, mert pont olyan az elhúzási ereje, hogy biztonságosan merném tartani, már ha megtehetném, akár önvédelmi fegyverként is, és szerintem tökéletesen gyengéd ahhoz is, hogy sportra alkalmas legyen. A P09C-hez is fogjuk használni a snapcapet, ez egyébként mind a két fegyverhez adnak dobozban gyárilag, ami kellemes, mert nem gyakran láttam még ilyet. És kezdjük azzal, hogy értékelem, hogy egy akkora gyártó, mint a CZ még nem kukázta teljesen palettájából ezt a DA-SE kakasos elsütési rendszert, mert ha nem is kuriózum, de mindenképpen ritkábban látni manapság az újabb modelleknél ezt a megoldást. A 09 Nocturne az úgynevezett Omega elsütési rendszerét használja, amit már a legendás CZ75-nél is használtak. Bizonyos kisebb változtatásokkal és egyszerűsítéssel, többek között a Nocturne-en cserélhető a gyárilag fesztelenítő karként adott rész manuális biztosítóra. A DA-SE, azaz Double Action és Single Action sütési rendszer lényege alapvetően az, hogy a lövés kiváltható úgy is, hogy a kakas előreengedett, vagy félállapotban van. A félállapot azt jelenti, hogy fesztelenítő kart lehúzzuk és nem engedi teljesen előre a kakast, vagy hogyha a kakas teljesen meg van feszítve. A különbség az, hogy míg előreengedett állapotban, double action esetén a sütés egy nagyon hosszú, nyúlós és meglehetősen nehéz mozdulattal váltható ki, addig single actionben eleve hátsó állásból indul az első billentyű, és egy sokkal rövidebb és finomabb húzással tudjuk kiváltani. A reset a P10C-hez képest egy kicsit nagyobb utazási idővel jár előre, de egyébként hanggal is jelzi, és viszonylag határozott érzetre is nincsen vele semmi probléma. A 09C Nocturne sütése közepesen jön be, hogy őszinte legyek. A helyzet az, hogy értem a double action sütése járó second strike ability-t, ami nagyjából második esélyként lenne lefordítható, és azt jelenti, hogy ha adott esetben csettes lőszerrel találkozunk, vagy az ütőszeg nem csapott rá kellően a csappantyúra, akkor még egy ilyen double action revolverező sütéssel kétszer-háromszor rá tudunk próbálni, és tudunk neki adni még egy esélyt. Illetve egyébként tetszik annak a koncepciója is, hogy amennyiben önvédelmi vagy szolgálati eszközként tekintünk rá, akkor megfeszített állapotban csőre töltve a fesztelenítő kar lenyomásával
el tudjuk tenni tokba, és amikor használni kell, akkor nyilván az első revolverező sütésnek a nehézsége az talán ad egy kis plusz garanciát a biztonságra. A helyzet az, hogy én mind single action, mind double action sütésnél hiányolom azt a vizuális és fizikai responsivitást vagy visszajelzést, amit a P10C-től kapok, mind a falnál, mind a sütésnél, mind a resetnél. Például a kokáért single actionben, hogyha nagyon finoman, nagyon koncentrálva és nagyon lassan húzom, akkor a fal elérése és az elsütés között olyan, mintha még lenne még 3 apró állomás, mire eljutok a sütés kiváltásáig, és őszintén ez nem jön be. Harmadik szempontként gondoltuk, hogy összevetjük a két pisztolynak az ergonómiáját, általánosságban milyen érzés lőni vele és milyen érzés kézbe fogni. Kezdve a P10C-vel, én itt egy kisebb ellentmondásba ütköztem, amit nem sikerült teljesen megfejtenem, ugyanis kézbe fogva a P10C-nek a markolatszöge sokak szerint és szerintem is hasonlít némileg a Glockra, ami nekem nem tetszik, nem működik, nem igazán ül természetesen a kezemben, viszont a P10C esetében valahogy működik. A hódfaroknak a mélysége és formája és a sátorvas alatti rész kialakítása miatt egy atombiztos fogást lehet rajta a domináns kézzel venni, valahogy kinyújtva a természetes szöge is tökéletesen kézre áll nekem, illetve elég nagy plusz, hogy a sátorvas mérete pont valamivel nagyobb, mint egy Glock 19C például a kokáért, és emiatt kesztyűskézzel is télen kényelmesen használható. Emellett szerintem bár pont a 0.9 Nocturnhoz képest nem annyira mélyek a bemarások a szánon, de tökéletesen manipulálható, töltőfogás előről, hátulról, press check is nagyon könnyen végezhető rajta, úgyhogy ebből a szempontból nagyon egyben van. Ami viszont számomra is meglepő módon kevésbé tetszett, pedig amúgy kifejezetten szeretem a pisztolyokon, hogyha kicsit agresszívebb a markolat textúra, és ezáltal jobban ellenáll a csúszásnak, de a P10C esetén szerintem egy picikét túllőttek a célon a gyári markolat textúrával, ugyanis nekem már szúrós, még akkor is, hogyha lövés nélkül csak kicsit megszorongatom, úgyhogy rátekertem egy ilyen tépet, egyelőre nem bántam meg, így kifejezetten jól kontrollálható és egyáltalán nem csúszik a kezemben. Kaptam még a gyártól egy érdekes információt a pisztoly gyártásával kapcsolatban, és mivel túl hülye vagyok ahhoz, hogy ezt teljes mértékben felfogjam, ezért most ebből fel kell, hogy olvassam, de alapvetően az a lényeg, hogy a P10C ergonómiájának a tervezésénél egy Finite Element Analysis módszert alkalmaztak, magyarul véges elem elemzést, amely egy olyan numerikus matematikai technika, amellyel komplex fizikai problémákat egyszerű, kisebb részekre, úgynevezett véges elemekre bontva lehet megoldani. Ezzel a módszerrel szimulálhatók olyan fizikai jelenségek, mint mechanikai feszültségek és alakváltozások, hőátadás és hőmérséklet elosztás, stb. Na most én ezt úgy értelmezem, hogy van egy programjuk, amivel előre le tudják szimulálni bizonyos fizikai körülményeket, vagy le tudnak szimulálni bizonyos fizikai körülményeket, és gondolom, hogy ezáltal megspórolnak maguknak némi valós tesztelést, de ha teljesen félreértettem, akkor nyugodtan írjátok meg. Amit még a P10C kapcsán megemlítenék, ami nagyon bejött, és még nem nagyon használtam egyébként sportpisztolyokon az eredeti verziót, de ez valamilyen szinten megfelel a visszarúgás csökkentésére szolgáló gázpedálnak, én csak az angol kifejezést ismerem, szinte javítsatok ki, hogyha esetleg tudjátok, hogy a magyar megfelelőjét, ha egyáltalán van, de a tokon elhelyezett oldalsó textúrát a támogató kéz hüvelykujjával nagyon szépen meg lehet nyomni, meg lehet rajta támaszkodni, és kipróbáltam lövés közben is rajta marad az ujj, és elég sokat segít a visszarúgás kontrollálásában. Tovább menve a Nocturne ergonómiájára itt egy kicsit nehezebb helyzetben vagyok, mert egyébként 99%-ban nyilván a saját tapasztalataimat és érzéseimet próbálom átadni ezekkel kapcsolatban, viszont számításba veszem néhány olyan illetőnek a véleményét is, aki fegyveres szempontból tapasztalt és hiteles. A helyzet az, hogy nekem kézbefogva nincs egy természetes érzete valahogy a Nocturne-nek, közel sem ül olyan kényelmesen a markomban, mint a P10C, viszont kezébe adtam pár olyan embernek, aki tapasztalt lövő, és nekik például kifejezetten tetszett, úgyhogy gondolom ez egy készforma és ízlés válogatta szempont lesz. Ami tetszik a Nocturne-en, hogy kényelmesen manipulálható a fesztelenítőkar, a szálakasztó viszont sok másik pisztolyhoz hasonlóan kicsit messze van, fogást kell rajta váltani ahhoz, hogy kényelmesen el lehessen érni. A legnagyobb problémám viszont összességében a szánnal van, és kár értem, mert nagyon tetszenek a bemarások, kényelmes lenne manipulálni, ha nem lenne ennyire keskeny vagy, hogy mondjam, alacsony a szán,
ugyanis egész egyszerűen kicsi rajta a fogási felület, és bár megfeszített kakas esetén még helyjel közzel elvégezhető egy press check, ha elő van a kakas, akkor még egy 9-11-esnél is szenvedősebb a szárny hátrahúzása ebből a pozícióból, főleg egy kicsit csúszós kézzel például esélytelen egy press checket elvégezni, és szeretem, hogyha van rajta fogási felület. A Nocturne irányzéka egyébként kifejezetten tetszett, és az a helyzet, hogy ennek a szárnyvágási profilnak megvan az előnye is, ugyanis a kompakt méret ellenére kifejezetten jól uralható lövészet közben a Nocturne. Ergonómiai szempontból kinyögve a konklúziót, bár számításba vettem mások véleményét is, alapvetően itt most a sajátomból indulok ki, és nálam a P10C nyert. Következőként a pontosságot akartuk megnézni, hogy a kettő között van-e különbség, de amúgy nem a pontosság a jó kifejezés, hanem a szóráskép, mert azt még valamennyire le tudjuk replikálni, még beleszámítva az emberi hibafaktort is. Úgyhogy erre a célra fogunk lőni, körülbelül 10 méterről, és egy gyors, pontos 5-ös sorozatot fogunk mind a kettővel. Kezdjük a 09 Nocturne-nál. Egyébként az 5 lövés előtt megnéztem, ide célozva, hogy nagyjából oda megy egyébként, ahova kell, mert ezt a gyárból úgy kaptuk meg a 09 Nocturne-t, hogy egy picit el volt állítva az irányzék, és szembeértékkel kalapáltuk helyre, tehát nem lehettem benne teljesen biztos, hogy középen van. Úgyhogy egyébként ide céloztam. Ez a szórásképpen nem változtat, egyébként az egész egy ilyen nagyjából 5-6 centis körön belül van. Nézzük meg a P10C-t. Most itt nem próbáltam semmivel se kompenzálni, ide céloztam végig, és nyilvánvalóan simán lehet, hogy én rángattam bele sokat, de megmondom őszintén meglepődtem, én arra számítottam, hogy ennek kicsit szorosabb lesz a grúpja. Ez inkább egy jó 10 centis körön belül van. Ennek őszintén szóval inkább adnék még egy esélyt, mert könnyen lehet, hogy az én hibámból lett, vagy húzódott ki ennyire a szóráskép, úgyhogy felteszünk egy új célt, és erre lövünk még egy 5-öst a P10C-vel. Második sorozat a P10C-vel. Egyébként mind a két pisztolynál standard, gyári 124 grénes FMI lőszert használtunk, úgyhogy abban nem kéne különbség legyen. Hát egy fél fokkal jobb, de egyébként nagyjából ugyanaz a tendencia. Az a fura, hogy pont ez volt az első lövés, akkor ott úgy voltam vele, hogy helyben van, csak én bénáztam el az előzőt, de utána igyekeztem stabilan, pontosan ugyanott tartani, amennyire ebből a letámasztásból ott lehetett. És ugye nagyjából ugyanabban a mintázatban utána így balra felfelé csapódtak be, de ez már egy egyébként lényegesen jobb szóráskép, mint az előző. Körülbelül átmérőben ugyanaz, szóval szerintem összességében ez egy döntetlen. Mind a két pisztolya színesebbé és érdekesebbé tette a forgatást és a tesztelést is, az, hogy kaptunk a hazai TG Holsters-től különböző tokokat kipróbálásra. A kezemben látható például egy level 2-es szolgálati övön kívüli tok, ami rajtam van, az egy level 1-es övön kívüli, de kipróbáltuk például a Sidecar-os Appendix tokot is. Kifejezetten jó minőségűnek tűnik mindegyik, ráadásul állítható is, és a Safariland patentű QLS csatlakozási rendszert használják, amivel, hogyha az embernek több pisztolya van, akkor pillanatokon keresztül a lőtéren ki tudja cserélni, anélkül, hogy az egész öv setupjával babrálnia kelljen. Az én eddigi tapasztalataim szerint őszintén merem ajánlani őket, ráadásul elképesztően jó áron is dolgoznak, úgyhogy a linket megtaláljátok a leírásban. A mai forgatást a Fóti BTK Arena lőtéren hoztuk tető alá, ahol tető mondjuk pont nincsen, de ez a legkevésbé sem rossz, ugyanis szeretjük a kinti lőtereket. Egy csomó különböző szektor áll rendelkezésre, paravánokkal, fémcélokkal, minden egyébben, amire szükséged lehet gyakorláshoz vagy versenyzéshez. Egyébként nézzétek meg a versenynaptárat is, egy csomó nagy versenyt rendeznek itt. Úgyhogy ha Budapest és vonzás közöttébe tartozol, akkor látogassál bátran. Elérkezve hát az összehasonlításunk végére, pontszámok alapján ugyebár 3-2-re vitte a prímet a CZ-P10C, és az az igazság, hogy nekem személyesen szintén kár lenne tagadnom, hogy egy kicsit jobban inkább befelé húz a szívem. A helyzet az, hogy a P10C, ha valahogyan jellemeznem kéne pár szóval, akkor maga a nyers funkcionalitás. Minden rendben van vele. Tökéletes aranyközépút a sütés tekintetében, ergonómiailag is nagyon ott van, számos különböző felhasználási területen alkalmazható, viszont nem azt jelenti, hogy egyébként a 09 Nocturne lenne jó választás, hogyha éppen fegyvervásárlás előtt állsz, akkor szerintem mind a kettőt érdemes fontolóra venni, és talán a személyes preferencia mellett az fog dönteni, vagy azt érdemes még fontolóra venni, hogy a strikeres műfajt, vagy inkább ezt a double action, single action kakasos műfajt szeretnéd jobban kiismerni. Én Endre voltam a Budapest Ballistics-szel, remélem, hogy segíthettem kicsit elbillenteni a döntésed valamilyen irányba, ha netán éppen ezen gondolkozol, vagy ha nem, akkor segítettem kicsit közelebbről megismertetni ezt a két pisztolyt. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk a következőben.